sportszerű szurkolásra. Minden jó érzésű, higgadtan gondolkodó és cselekvő zalai sportbarát önöket, hogy a továbbiakban az eddigiekhez hasonlóan sportszerűen, kulturálisan mozdítsák csapatunkat. Mi ez a angyalföldjek, baszni, nem? Persze, onnan jöttünk. Akik tudatosan vagy tudatlanul primitív fogással veszélyeztetni velik az IPSC presztízsét és sportszakmai eredményességét. Kérjük a szurkolókat a sportszerű szurkolásra. Sárgalapot kapott a 10-es számú Babati Benjamin, az IPSC játékosa. Hol? Egyedül jól tudod kopasz. Mi a fasz sem? Mindjárt dobja a kurva anyád! Kurva anyád! Bassza, most is! Kurva anyádat! Bassza, nézd, hogy gyerek, anyja, cigány gyerek! Bassza! Kérjük a szurkolókat, hogy mindenki a saját szektorára szurkoljon a csapatáért. Ez kurva jó. Nevetséges. Ki ez a cigány? Nagyon megindult hozzá látni ez a cigány. Amúgy igen. Csak elkapják hozzá. Kurva nagy barátság van. Melyik testi csapatra vagy barátság? Ezek hülyék. Most az ászló. Kérjük a szurkolókat, hogy mindenki a saját szektorára szurkoljon a csapatáért. Köszönjük! Szerintem kapuk, ez zárt kapuk. Kérjük minden szurkolót, hogy tartózkodjon a sporteseményen, nem összeértető magatartástól. Kérjük mindenki a Tényleg vasas beindult, már ott van a sülök is. De mi történt, Tomi, hallod? Történt itt hirtelen, mi volt? Semmi, balfaszol. Nem, az, hogy átmásztak, amit láttál, kb. 30 vasas szurkoló átmásztak oda, és abban a pillanatban megindultak az etések. Menjünk már le oda, Tomi, balfaszol. De mi a fasznak indultak meg? Nem tudom balhézni, ott azért, mert észrevették azt, hogy 5 ember van a 200-ra, és azért akartak ott átjönni, érted? Ja. Buzi, add a fel! Mi van, Pávián, a kurva anyádat, te cigány? Tródik! Pávián! Tródik! Gyenge szar vagy! Rohadt patkány! Anyádat! Kapcsoljuk el a kis elmére! Ja, van. Ez az egész izgalmas. Ez izgalmas. Én mindjárt most beltetik őket, hogy visszaállnak, 5 perc múlva megint rohannak le, figyelnek. Meglátszik, hogy nyomorék pestiek vannak itt, senki nem akar balhézni. Kurva anyátok, pesti cigányok! Na, jönnek a fények. Lesz! Jó, sárgalap öreg!